Amint Erdélyből kifogytak a Bánffy Miklósok és Kemény Jánosok, sokáig zavartan vergődött a mecinás nélkül maradt kulturális világ. A modern alkotóműhelyeket támogató, kortárs mecinások aztán kifejezetten nehezen jelentek meg Erdélyben. De ahol ott vannak, érződik a kezük súlya. ...2010-ben indult ez a tábor, és meglepetésünkre egy olyan vállalkozó ember, aki évek óta gyűjtőként járta a képzőművészeket, ezt az egész környéket egy adott ponton, hogy mondjam, hatalmába kerítette gazdaságilag, aztán majd ő elmondja, ahogyan, és lévén, hogy ő egy nagyon jó szemű gyűjtő is, évek óta a képzőművészeket támogatta és gyűjtött, így a szállodát magát, amit itt kialakított, azt azból a gyűjteményből díszítette és rakta ki, ami felgyűlt az évek folyamán. Én, mint üzletember, számtalan befektetést csináltam. Van már 2 szálloda, irodaházak, stb. És nekem örökké az volt a cél, hogy itten ezeket a falakat nem holmi reprókkal, meg egyéb dolgokat töltsem meg, hanem kortárs művészeknek az alkotásait használjam az épületeimnek a dekorálásához. És itt is úgy indult el Bálványoson, hogy az én társammal megvásároltuk ezt a szállodát, és itten óriási terek vannak, amit meg kell tölteni. És akkor gondoltuk el együtt, hogy csináljunk egy ilyen művésztábort, mert ez nem csak arra ad lehetőséget, hogy műveket hagyjanak itt a művészek, hanem megismerjük, meg közeledjünk egyik a máshoz. Amikor ezt a tábort elterveztük a fenntartóval, akkor úgy képzeltem el, és azt javasoltam neki, hogy próbáljunk egy olyan erdélyi kortárs képzőművészeti gyűjteményt létrehozni, amely az első táborokban alapja lehet majd a fejlődésnek. És ezt azért mondom, hogy alapja lehet a fejlődésnek, hiszen az első 2 turnusra olyan alkotókat próbáltam meghívni, és akik el is fogadták a meghívásomat, akik Erdély jeles képzőművészei. Ugye elsősorban itt, ami mindenkit összetart, az a profizmus, tehát ide csak profi képzőművészeket hívtunk meg. A másik pedig azt a korosztályt, aki még alkotási kedve van, aki még tud alkotni, és amely képezheti ennek az egész gyűjteménynek az alapját. 26 művész van jelen ebben a táborban, és nagyjából mindenkinek erdélyi kötődése van. Tehát ez volt a nagyon fontos szempont az alapozásnál. Akkor is, hogyha éppen Kádár Tibor Veszprémből tért vissza, vagy Bardóc Lajos Berkenyéről, ők is erdélyi képzőművészek, hiszen Kolozsváron alkottak, az életük jelentős részét Kolozsváron töltötték, és mindenképpen erdélyi, gyergyószárhegyi kötődésük van. Még azt szeretném elmondani, hogy Gyergyószárhegyi művésztábornak 30 éven keresztül voltam a fotóriportere, és nagyjából a magot azok a még életben lévő képzőművészek képezik, akik valamikor Gyergyószárhegyen is alkottak. És akkor itt felsorolhatnám Márton Árpád, Gál András, Petkes József, Vetró András, Bardóc Lajos, Kádár Tibor, és sorolhatnánk, itt folytathatnánk a sort, talán a 26-ból, talán Kubinyi Anna az, aki erdélyi kötődésű a munkáin keresztül, és aki Budapestről érkezett, és akinek más tudtommal más jellegű kötődése Erdélyhez nincsen. Évtizedekig a természetből vettem a motívumkincset, hát a körzetgyűrődések, a dombvidékek, a búzamező, tavaszi mező hullámzása,
ezek voltak a fő témáim, amik ugyan természeti ihletésűek, de mindig nagyon mély szimbolikus tartalommal bírnak, mert mindhez az emberre kivetítve hozzá lehet fűzni valami nagyon lényeges dolgot. És későbbiek folyamán, mikor, hát körülbelül 10 éve, mikor először Erdélyben jártam, akkor nagyon mélyen érintett az itt tapasztalt csodálatos táj, az emberek, az egész történelmiség, és minden együttvéve nagyon-nagyon megváltoztatta egyrészt az életszemléletemet, az érdeklődésemet, és ez nyilvánvalóan átment a munkáimban is, tehát attól kezdve ezeket a motívumokat gyűjtöttem, a régi hun, ősi székely motívumokat, a hímzésekből, a fafaragásokból, a csodálatos székelykapuk voltak az ihletőim, és hát ezek ilyen hatalmas méretű textilek, 3-4 méter magas kapuk és ilyesmik, és kiapadhatatlan forrás számomra. És most, hogy ide eljöttem Bálványosra, nagyon sok helyen jártam már Erdélybe és Székelyföldön, de itt még nem, és itt megint egy fantasztikus új behatás ért, az a döbbenetes, sok természeti csoda, és ugyanakkor az ősiség is ugyanúgy jelen van, és most ebbe a pici munkába, hát amit 5 nap alatt textilben össze lehet hozni, mert lassú műfaj, szerettem volna belesűríteni ennek a kettőnek a szintézisét, tehát úgy, mint az ősiség is, hogy egy kicsit ezekben a hun motívumokból így visszahoztam, de már a tájszíneivel, és akkor ez az egész így beleolvad egy ilyen kis, a hegyek és a fenyőfáknak a kis jelzéseivel. Hát ez jött most nekem itt ez alatt, a csodálatos 5 nap alatt, rengeteg ihletet kapva, és nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy itt lehettem. Az én világomat itt is próbálom folytatni, tehát nem megyek ki a természetbe. Ellenben a természetből összegyűjtött kis elemek itt vannak, az előbb még nem mutattam meg, kis hulladék gyökér maradványok, és azokból indultam ki. Főleg van egy ilyen elvágott fadarabom, amit drusbával elvágtak, ezzel a láncfűrésszel, és abban megjelenik szinte ez a forma. És ez adta az inspiráció, tehát a természetet itt közelítem meg ezeken a tárgyakon keresztül. Ehhez ide hozzá kell nyúljak, mert eredetileg ez a munka így készült el, ahol szintén emberi portréra utalok, de valahogy ez nem, mind a kozákokra emlékeznék, és akkor megfordítottam gyorsan, és alá is írtam, hogy ne tudjak többet vele spekulálni. És így jobban érzem ezt az expresszív agresszivitást, tehát ezből jobban kijön így. Utána aztán már a papír miatt is le kellett csendesedjek, mert itten megvannak azok, hogy jó gesztusosan lehet dörzsölni a papíromat, mert jó kemény. Ez pedig merített papír, ami nagyon megköveteli a finom kezelést, úgyhogy az ujjam begyével is a dörzsölöm a pasztelt, felborzolódik a papír, tehát nagyon kényes. Itt próbálkoztam, hogy a vörösekkel csináljak egy ilyen erős, kontrasztos kompozíciót. Itt is, ha megfigyeljük, itt is lehet felfedezni ember arcra való utalást, a másikban pedig ott a szürkékkel, a kékekkel, szürkéskékekkel, feketékkel próbáltam. Szintén esetleg ezt lehet venni egy ilyen középkori figurának is ezzel a ruházattal. És ez is egy kis gyökér darabból indult ki. Egy nagy tömbből lett röngből kivágva, ketté lett hasítva. Misi a sámán asszonyt csinálta meg belőle. Én szintén egy nőnemű értékben lévő mítikus, mondhatnám azt, hogy Kárpát-medencei szent, a nagyboldog asszonyunknak az ős fohásza ez az égiekhez, hogy ezt a Kárpát-medencét valahol tartsa egybe, és ne engedje, hogy szétrobbantsák. Tehát valahol ez a motívumok is egy olyan életjeleket hordoznak, amik finoman lettek belevésve,
amelyek elsősorban az életet és az életadót szimbolizálja. Márpedig a nőiség az az életadó. Sámánné a munka címe. Sámánné? Sámánné, igen. Ez egy ilyen, igen, ez egy ilyen ironikus cím. Tehát ez a vidék tele van ilyen mitológikus mondákkal, meg ilyesmikkel, és gondoltam, hogy valamilyen formában kellene kötődnünk ehhez. Igen, a sámánokról mindig szó van, de az asszonyról... Az asszonyról kevésbé. Ő nő. Tehát ő az, aki vitustáncot jár, és itt az embereket elkábítja, meg nem tudjuk, hogy mi történik velünk. Tehát végül is ez a műnek az üzenete. És az, hogy egy jármot használtam fel, hát az félig meddig véletlen. Itt nagyon szép kollekció van hátunk mögött, és azt ugye az eső rendesen veri, és gondoltam, hogy akkor a néhány dolgot bementünk ide. És akkor ott benne van ebben, hogy ugye behajtom a fejem a járomba. Tehát a női járomba vagyunk. Így van, így van. A feministák nagyon megnézik majd ezt a riportot. Nagyon jó, nagyon tetszik. Milyen fából van? Ez cserefa, úgy mondják a székelyek, igen. És ezek a tartozékok meg hát már az idő annyira bepatinázta őket, hogy már nem is érdemes a fa mienségéről beszélni. Fenn az pedig almafa, ezt hoztam magammal hazulról, a műtermemből, remélvén, hogy majd kapok neki valami jó helyet, és sikerült, tehát végül is az egy légiesebb, hogy mondjam, poétikusabb része a munkának, tehát ott már álmodozunk. Ez egy konkrétabb, keményebb alsó rész, és ez felül a mese. A családos ember vagy. Igen, ugye? igen. Hát akkor gratulálok. Köszönöm szépen. A résztvevők nem érzik magukat bálványosan erdélyi anteusoknak, akiknek fizikai érintkezésbe kell kerülniük a tájjal, földdel azért, hogy alkotói nyelvük megoldódjék. Saját világukat élik itt. Gyógyítanak. Nem pogány módra, nem bálvány közelben, hanem csak egyszerűen kézrátétellel.